Ady Endre, karácsonyi rege. Harang csendül, ének zendül. Messze zsong a hála ének. Az én kedves kis falunkban Karácsonykor magába száll minden lélek. Minden ember szeretettel. Úrföldre imádkozni. Az én kedves kis falumban Messiás boldogságot szokott hozni. A templomba, hosszú sorba. Indulnak el ifjak, vének az én kedves kis falumban. Hálát adnak a magasság Istenének. Mintha itt lenn a nagy Isten. Szent kegyelmes sógona szállna az én kedves kis falumban. Minden szívben csak szeretet lakik máma. Bántja lelkem a nagyváros durva zaja. De jó volna ünnepelni odahaza. De jó volna tiszta szívből, úgy, mint régen. Fohászkodni, de jó volna megnyugodni. De jó volna mindent elfeledni. De jó volna játszadozó gyermek lenni. Igaz hittel gyermekszívvel a világgal kibékülni. Szeretetben üdvözülni. Ha ez a szép rege igaz hitté válna. Ó, de nagy boldogság száll a világra. Ez a gyarló ember lenne újra, talizmánja lenne a szomorú útra. Golgota nem volna ez a földi élet. Egy erő hatná át a nagy mindenséget. Nem volna más vallás, nem volna csak ennyi. Imádni az Istent, és egymást szeretni. Karácsonyi rege a falúra válna. Igazi boldogság szállna a világra. Boldog karácsonyt kíván a 9. C osztály!